Köszöntöm Önöket, a Pécs TV sportműsorát látják. Mai adásunkban a legfrissebb hírek és eredmények mellett beszámolunk majd a hétvégén a Városi Sportcsarnokban megrendezett gyermeklabdarúgó torna eseményeiről is. Tartsanak velünk! Összefoglalunk élén hírek, eredmények röviden. A 15 éves korosztály számára rendeztek teremlabdarúgó tornát Pakson, amelyen első helyezést szerzett a PMSC, másodikat pedig a PVSK Pécs 96 gárdája. Nemzetközi kosárlabda tornát rendeztek ifjúsági csapatok részvételével Barcson. Ezen a tornán, ezen a megmérettetésen a Matávese legénysége második helyet szerzett az olaszországi Udine együttese mögött. Megkezdte felkészülését a Sopiane NFC NB1-es női labdarúgó csapata. A hölgyek heti 5 edzéssel készülnek majd a tavaszi szezonnyitóra, és ezek között az edzések között egy aerobik tréning is szerepel. A felkészülésekről természetesen mi is összefoglalót készítünk, ezt egy későbbi időpontban láthatják majd itt a Pécs Televízió műsorában. Elutazott Görögországba a Panathinaikos elleni Euroliga találkozóra a PVSK női kosárlabda csapata. Keller sérült, így nem tarthat a csapattal. Győzelem esetén az együttes megőrzi 6. helyét a tabellán. Ülést tartott tegnap az önkormányzat sportbizottsága. Ezen a legfontosabb kérdés a támogatási elvek tisztázása volt, de szó esett a Pécsújhegyi pálya hasznosításáról és az 1998-ban kiemelkedő teljesítményt nyújtó sportolók díjazásáról, illetve jutalmazásáról is. A hétvégén nemzetközi gyermeklabdarúgó tornát rendeztek a Lauber Dezső városi sportcsarnokban. Az erről készült összefoglalón következik. Labdarúgó teremtornát rendezni így január elején szinte kötelező. Ha pedig éppenséggel gyermekekről van szó, a siker szinte garantált. Annyival változtattunk az eddigi műsoron, hogy eddig mindig 86 január egy után született gyerekek játszhattak. Ebbe az évben ketté bontottuk, 6 klub, két-két korosztály a 86 január 1 és a 87 január 1 után született gyerekekkel érkeztek el. Én úgy érzem, hogy ez a negyedik tornánk, ez most a legszínvonalasabb. Az Zomból nagyon jó két csapattal jött, mind a 86, mind a 87-esek nagyon jók. A Kispeson védő is, hál' Isten, mi két korosztályunk is most felszívta magát, úgyhogy tulajdonképpen versenyben vagyunk még az elsői mind a két korosztályban. Van-e idén még valamilyen teremtorna gyerekeknek felkészülés, vagy már következhet a szabadtér? Az igazság, ezek a teremtornák ezek 2-3 hét alatt jönnek. Tehát van egy meghívás, hogy mit tudom én, január végén gyertek, akkor megyünk. De úgy, hogy mi nekünk van, ez a legnagyobb torna, amit mi rendezünk. Utána nem tudom, aki meghív minket, esetleg oda elmegyünk szívesen, de március közepén kezdik a gyerekeknek is a bajnokság, úgyhogy nem sok idő van már a teremfocira. Hogyan kezdtétek el a focit? Hát először az iskolában, és utána először a PMFC, és onnan hozott el az edzőnk, a mostani edzőnk, Tilan László, a PVSK-hoz, és itt folytattuk. Dávid, egy kicsit meséljetek arról, hogy miért szeretitek a teremtornát. Hát sok jó csapat van, vívhatunk egymással a győzelemért, jó az izgalom, szurkolók, segítik a csapatokat, hát nagyon szeretjük a teremtornákat. És a játék gyorsabb, gondolom, mint a szabadtéren. Jobban kell ismerni a másik gondolatát is, nem? Igen, mert itt a palánkoknál itt csak fölgyorsul a labda, nem lassul, és ezért gyorsabb lesz a labda, és így a játék is ezzel gyorsabb lesz. Milyen poszton szerettek játszani, Dávid? Hát én csatár szeretek lenni, szeretek gólt lőni, örömet szerezni a csapatomnak. Én középpályán irányítani általában, és adni a gólpasszokat, és gólt is rúgni azért. Nagy pályán szerepeltek már? Hát igen, elindultunk most a Budapest bajnokságba, ahol most jelenleg a 11-ek vagyunk. Hát ez egy nagyon színvonalas bajnokság, rengeteg jó csapatokkal, Fradi, Debrecen, BVSC, rengeteg nagyon jó csapat van. És ott hogy megy a góllövés és a játék? Hát, hát nem igazán, hát nagy a pálya még, meg kell szoknunk, először vagyunk még itt, majd hát most, ahogy befejezzük, majd jövőre majd jobbak leszünk. A torna érdekessége volt, hogy a mérkőzések befejezése után mind a két korcsoportban ugyanazon sorrend alakult ki. Mindkét korcsoportban a PVSK Pécs 96 csapata lett az első. A második a Zombor, a harmadik pedig a Kispest Honvéd együttese lett.
Nos, ennyi fért mostani összefoglalónkba. A nap folyamán természetesen láthatnak még sportműsort itt a Pécs Televízió műsorában. Tartsanak akkor is velünk. Én további kellemes napot kívánok. Viszontlátásra!